Na sziasztok srácok, ez a GFF Team, én Jani vagyok. És hát akkor egy kis World of Tanks. És a kedvenc egyes szintű tankommal fogok menni nektek pár csatát. A Renault Ozu-val. Ebből a tankból indulhat ki a japán közepes, illetve nehéz tank ág. A továbbiakban folytathatod ott, igen. Melyek kicsikét fanolósan, vagy meglátjuk, hogy fogok teljesíteni. Egyes szintű csatákban egyébként szeretek játszani, mert hát gyorsak, sokszor viccesek, és hát azért elég jól lehet rajtuk farmolni. Mittengard. Ennél brutális pálya, srácok, ezt 8-as szinten beengednék a játékba. Ezt a kis pályát, nem is tudom mi lenne, de brutális, egy tömeggyilkos aréna. A közepére megyünk, nem is a szélére, egyből itt gurulunk rá, úgy ahogy vagyunk. Jó, egy kicsikét balra fogok majd menni. Na, futás! Kis szöcske megindul. Be is lassultunk. Ott át kéne futni. Jó. Sikerült. Jó. Na akkor közelítsünk rá a dolgokra. Bátor vállalkozó. Nincs. Jó, menjünk közelebb. Light traktor mindjárt kijön, nem jön ki. T1. Annak nem örült. Jó van srácok, nézelődjünk is edzés után, közben figyelünk azért kifelé is. NC31, nem. De őt, igen! Szép volt! Médium is kapott egy kicsikét. Jó, pozíciót még nem nagyon váltunk, srácok, itt jól el vagyunk. Ó, nem tudtam rálőni, a franc. Light Raptor, bevállalós lesz? Kapta, de ez én is kaptam, jó van. Most jött el az idős srác, hogy pozíciót váltsunk, tudom, 35 HP elég kevés. Menjünk a többiek után, itt gangbang van. Nem is engem néz, jó. Az megvolt. A srácok, azért elég jól lehozzuk ezt a csatát. T1. Hát nem lesz hősi halott. Az STRV-t ki fogja nyírni. Megelőzött az STRV. Hát jó van srácok, na ez... Egy csatának teljesen jó volt szerintem. Tehát nem elégszünk meg ennyivel. Vajon tényleg ennyire jó ez a Renault Ozu? A kis szöcske. Én csak úgy hívom. Jól használható ez az ágyú, meg nagyon kemény rajta egyes szinten. Mert láttátok, 106-ot ki tudtam sebezni, vagy mennyit?
A Light Traktorban. Azért az úgy nem rossz volt, két kill is jó, az nem olyan sok, egyes szinten be lehet menni, top gunozni lehet meg ilyenek, de azért srácok, nem mindegy. Vicces, fan azért. Mines! És ez az átütés, ez a 23-as, ez nem valami nagyon brutál, de azért elég jó átütés. Egy erős, közepes ágyú. A gépfegyver. Na most nem is tudom igazából, hogy merre kéne menni, de több mint valószínű, hogy előttünk itt erre a dombra fogunk fölmenni, mégpedig az E6-os pozícióra. Csak hogy találkozni szoktunk már az E5-be az ellenfélnel. T1 az csak megy. Megy, nem néz, nem figyel. A Light Tractor, légy szíves, ne. Minden egyes HP-ra szükségünk van, ez egy egyes szintű csata. Micsoda Light Tractor hadosztályunk van. Tiszta első világháború. Na jó, második. De menjünk. Menjünk, srácok. Menjünk oda. Hopp, ott is van egy MS1. Első versenyzőnk. Szerencsére nincs arti a játékban, úgyhogy azért bátrabban föl lehet jönni. Hát ki fog nézni. Nem fog nézni. Ő sem. Ah. Azért játékosokat bírom, mennek, mint az állat. Most igen, elég alacsony a tank, de azért Lenci 31-et megkóstoltuk. Nehogy már ajándék nélkül távozzék. Mátor az NC, mindig ott van. Jó. Srácok. Jó, egyre kevesebb. Alá is kiosztottunk egy kis sebzést. Menjünk lejjebb, lejjebb, srácok, lejjebb. Light Tractorra be kell rohanni. Szép volt. Lemes egy. Vége. Hú, már nincsen sok ellenfél. Több mint valószínű, hogy ők már ott vannak az F2-es F1-es szektorban. Hát vagy afkol valaki, de az egyik Light Tractort legutoljára F1-ben spotolták. Ott egy kis ocu. Koló 20K. Az ocut meglepjük nagyon. Gyere csak, drága. Egyszer tudtam beütni. Lol, traktor erre néz. Na, kinek fájt jobban? Itt el vagyok velük. Igen, srácok. Ez a pusztító erő. Jó. Nem törünk össze, jó van. Hát van egy killem, srácok. 208 sebzés, majdnem ugyanaz a két csata. Ott egy ocó. Itt van valahol a Light Tractor. Rá kéne futni.
minden damage-et meg kell szerezni, amit lehet. Oha, oha, itt az MS1 meg a NC31-es keményen fenyegeti. És ennyi. GG srácok. Ennyit szerettem volna a Renault Otsuról, nagyon számadokat nem mondok, egyes szinten annyira nem fontos, de egyébként nagyon jó ágyúja van, ahhoz képest nem annyira mozgékony, amennyire kéne, de teljesen tűrhető tank is, elég jól lehet vele farmolgatni így egyes szinten, ugye nincs a javítási költség. A negyedik legtöbb sebzés, XP-ben a második legtöbb. Tehát ja. Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, valamint ha nem tettétek még volna meg, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok, jó játékot!